a gimnáziumban az indiai kasztrendszerről tanultunk, meg nem tudom. Nagyon hasznos szókincs. Igen, a fizikát tanultunk, informatikát tanultunk, német irodalmat, stb. És oké, vannak persze témák, amikor ez így előjön, de Mhm. azt, hogy igazából mi újság, vagy akármi, szóval az ilyen Ilyen teljesen mindennapi hétköznapi dolgok. dolgokat, Igen. igen, ez maximum az A1-es szinten tanultuk meg, hogy oké, én jól vagyok, és milyen ma az időjárás, de tovább ezt így elfelejtik az emberek, és engem nagyon zavart, hogy a gimnázium legvégén volt a kezemben egy C1-es nyelvvizsga, és én el tudtam nagyon szívesen mesélni, hogy Németországban milyen az egészségügyi rendszer, mert nekünk ez volt az egyik ilyen téma, Mhm. de az, hogy igazából nem tudom, ma ilyen meg olyan orvosnál voltam, és holnap megmegyek, nem tudom, sportolni, és Mhm. a sportolásnál meg ezt csinálom, meg azt csinálom, ez nehezebb volt sokkal. Szia, Mhm. Verka vagyok, és ez itt a Frissítő Német Podcast, ahol a nyelvtanulásé a főszerep. Ebben az új évadban az önálló nyelvtanulás világába kalauzollak el, különös tekintettel a németre. Megosztok veled olyan tanulási technikákat, amiket magamon és diákjaimon is teszteltem, és működnek. Szó lesz a szokások kialakításáról, a nyitott szemléletről, és arról, hogyan teheted a nyelvtanulást örömtelivé, nem pedig egy újabb kipipálandó feladattá. Több mint 12 éve tanítok, és most szeretném, ha te is megtapasztalnád, milyen felszabadító érzés önállóvá válni a nyelvtanulásban. Ha készen állsz arra, hogy elbúcsúzz a magánóráktól, és új szemlélettel tanulj, akkor ez a podcast neked szól. Kezdjünk is bele! A mai részben egy nagyon különleges vendégem van, Dorka, akivel a Mentor programban dolgoztunk együtt, és arra fogunk beszélgetni, hogy hogy indult az útja a német tanulással kapcsolatban, milyen módszerek váltak be neki, hogy hogyan tartja életben a motivációját, és természetesen arról is fogunk beszélgetni, hogy mit tanácsolna másoknak, vagy nektek, akik most kezdik, vagy újra kezdik a nyelvtanulást, úgyhogy fogadjátok szeretettel Dorkát. Nagyon-nagyon szépen köszi, hogy eljöttél. Először arra kérnélek, hogy mesélj egy picit magadról, hogy hol élsz, mit csinálsz mostanában, illetve hogy milyen nyelveken beszélsz, milyen nyelveken tanulsz jelenleg, mert én ugye ismerem a történetedet, de hogy szerintem egyébként ez egy nagyon-nagyon, ez egy ilyen igazán különleges sztori a tiéd, úgyhogy örülnék, ha mesélnél róla. Köszönöm szépen, hogy meghívtál, és örülök, hogy itt lehetek. Meg remélem, hogy tudok valakinek segíteni a, a történetem elmesélésével. Öm, Dorkának hívnak, 23 éves vagyok. Budapesten élek, szoftvertesztelőként dolgozom, és már 5 éve ismerjük egymást. Akkor DSD nyelvvizsgára készültem, és, és nekem nagyon sok segítség kellett abban, hogy gyorsan, hát viszonylag gyorsan, aztán háromnegyed év alatt felvigyem C1-re a nyelvszintemet. Öm, igen, és azóta nagyon jó kapcsolatban vagyunk. Ezen kívül, hát a magyaron kívül nekem a második anyanyelvem az orosz, mivel észtországi orosz édesanyám, és ugyanúgy tudok angolul is. Nem tudom konkrétan milyen szinten, szerintem B2 körül vagyok. Uh-huh. És régebben tanultam a spanyolt is, arabot is, az most szünetelve van. Öm, igen. A német nyelvtanulás, én azt még általános iskolában kezdtem, szerintem másodikos koromban valami szakkörrel kezdtem járni, de nem mondom, hogy ott nagy sikerélményem volt, és német nemzetiségi gimnáziumba jártam 5 éven keresztül, ahol, amit már említettem, le kellett tenni az a tanulmányon végén egy C1-es nyelvvizsgát, és az érettséginek a nagy részét is németül kellett letennem, például nem tudom,
történelmet németül kellett csinálnom, és rengeteg tantárgyat németül tanultam, ezért egészen, hát 5 éven keresztül nagyon, nagyon erősen benne volt, szóval nagyon erősen a németre fókuszáltam, és azután mm, kiköltöztem külföldre, ott elkezdtem tanulni egyetemen, aztán végül hazajöttem, stb. Sok minden történt, és sajnos 3 évre, 3 évig nem igazán használtam a németet. Azért így találkoztunk újra. Igen, és akkor itt föl is vettük újra a fonalat, és emlékszel arra, hogy akkor, amikor újra kezdted a németet, tehát azt a elmesélted, hogy hogy indult az utad, ö, mi motivált abban, hogy elkezd újra a némettel foglalkozni? Erre emlékszel? Hát én igazából még a gimnázium végén is mondtam, hogy ha én ennyi időt és energiát fektettem bele egy nyelvbe, amit nagyon szeretek, ö, én sosem fogom magam megbocsátani, hogyha azt megengedem, hogy elfelejtsem. Mhm. Plusz én tényleg nagyon szeretem a németet. Nem mindig volt ez így, de én szerintem gyönyörű egy nyelv, és, ö, és egyszerűen én nagyon szeretem hallgatni, nagyon szeretek beszélni, és nagyon szeretem magamat, amikor én érzem azt, hogy ó, milyen jó, hogy én tudok beszélni németül, Mhm. és nem tudom, ez egy nagyon jó érzés számomra. Mhm. Öm, Igen, ezt egyébként átérzem, hogy ez egy tök jó érzés, amikor úgy érzed, hogy megy egy nyelven a beszéd, hogy úgy tudod használni, úgy képes vagy ezeken a nyelveken beszélni, ezt én is átérzem. Mondjuk én fele annyi nyelven nem beszélek, mint te. Szerintem ez nagyon menő, hogy te ennyi nyelven Köszönöm. beszélsz. És szerintem ez nagyon-nagyon nagyon jó, és ahhoz képest, amennyi idős vagy, ahhoz képest ennyi nyelven, ez szerintem nagyon-nagyon király, úgyhogy én azért mindig is nagyon tiszteltelek, meg felnéztem rád, szerintem ez nagyon, tényleg egy nagyon menő dolog. És most így eszembe jutott egy kérdés, amit így beszúrnék, hogy ugye így a több nyelvvel kapcsolatosan, hogy a németet azt így hol helyeznéd el a többi nyelvek? Tehát, hogy így van neked ugye most nem számoltam össze, de egy ilyen 5-6 nyelvet biztos, hogy van az életedben, hogy ezek között mondjuk így a német az neked hol helyezkedik el? Akár nehézségben, akár úgy, hogy a szívedhez mennyire áll közel. Hát igazából hát az orosz meg a magyar az mindig az első helyen lesznek, Persze. mert hát az anyanyelveim. Ő szerintem ezután a kettő után jön a német, és csak azután az angol. Az angolt is nagyon szeretem, de vele ö, sose volt olyan, hogy én az angolt úgy nagyon tanulnám, én azt inkább így csipegettem, és valahogy Uh-huh. összeszedtem. Ö, Ezt most használod Azt is a is, munkahelyeden az angolt, nem? Tehát jelenleg egyébként igen, hány nyelvet használsz aktívan? hát 4-et. 4-et. Aha. Ö, az angolt a munkahelyen, igen, nekem a férjem orosz, és a, amikor a családi összejövetel van, vagy valami egy baráti társaságban vagyunk, akkor általában szinte csak angolul beszélünk, hogy mindenki is mindent értsen. Uh-huh. Illetve, hát most már nem nézek filmet, sorozatot, meg ilyen dolgokat oroszul, magyarul, akármilyen más nyelven, hanem eredetiben. Uh-huh. És, és persze az is nagyon jó érzés. De valahogy nekem prioritásból mindig a német az magasabban állt. Uh-huh. És most ez egy ilyen privátabb kérdés, csak így érdekel, hogy otthon, ugye neked édesanyád orosz, tehát hogy észtországi orosz, ugye ezt mondtad, otthon hogy volt? Hogy nőttél fel? Hogy kétnyelvű, ja, nyilván kétnyelvűként nőttél fel, hogyha mindkettő az anyanyelved, de hogy volt egy ilyen rendszer, hogy anyukáddal oroszul, apukáddal magyarul beszélgettetek? Vagy ez hogy nézett ki? Ö, igen. Igazából édesanyám, hát szinte, szóval vele nem beszélt magyarul, még a nővéreimmel sem, ha jól tudom,
az elején úgy tett, mintha nem beszélne magyarul, és akkor nem De, érti ja, de semmi de egyébként ő beszél igen. magyarul? Aha. Hm. Igen, és hát édesapám meg magyarul, igen. És hát mivel a gyerekkorom nagyobb részét inkább édesanyámmal töltöttem, mint édesapámmal, mm, ezért nekem az elején az iskolában, meg az óvodában voltak nehézségeim, mert nem mindent értettem magyarul. Tényleg? De Ö, érdekes. igen, ezért ezt azért egy kicsit ilyen egy balanszban jobban kell tartani, de igen. Meg gyerekkoromban nekem az nehezebb volt például a nyár elején, vagy a nyár végén, mert Észtországban töltöttem de szinte az egész időt, amikor a suliban nyári szünet volt, ö, és ö, és akkor a nyár elején mindig az volt, hogy akkor elfelejtettem ezt az oroszt, már nem annyira emlékszem rá. Aztán a nyár végén meg az volt a baj, hogy iskolába visszajöttem, és elfelejtettem egy kicsit ugye a magyart. Ezért ez Ú, de mindig egy ilyen érdekes. konstans adaptáció volt, hogy akkor jó, Mhm. akkor most ezt egy kicsikét vissza kell hoznom az életembe. Ez nagyon érdekes, és ez így föl sem merült bennem, hogy ilyen dolgok van. És most hogy érzed? Most egyensúlyban érzed az orosz meg a magyart? Hát mivel otthon szinte csak oroszul beszélünk, néha férjem magyar tanulása miatt, ezért szoktunk egy kicsit magyarul is. Ezért én azt mondom, hogy hát az utóbbi időben az oroszom az nagyon megerősödött. A, a magyar az hát szerintem attól függetlenül körülbelül ugyanolyan szinten van, mert hogy magyarul beszélek egész a munkahelyen, ö, Igen, meg meg ugye munkahelyen Magyarországon általában. élsz, tehát biztos, hogy Igen, ez is igen, számít. Magyarországon élek, magyar, nem tudom, családtagjaim, ismerőseim, stb. Rengeteg van. Mhm. Ezért igen. Jaj, de ez Azok nagyon szerintem izgalmas. most nagyjából egy ugyanolyan szinten vannak. Nem Mhm. mindig volt ez így. Hát persze, de tök jól megtaláltad akkor az egyensúlyt, és most így visszatérve a nyelvtanulás, egyébként nem muszáj csak a németről beszélni, úgy te több nyelvvel is van neked nyelvtanulási tapasztalatod, de hogy tehát emlékszel arra, hogy így hogyan alakultak ki a saját tanulási szokásaid, vagy ez hogyan változott akár így az élethelyzeted, ahogy az élethelyzeted változott, vagy ez így hogy nézett ki? Öm, Hát, én itt lehet, hogy nem csak nyelvtanulással kapcsolatban, hanem unblockot nyelvtanulási szokásaimról beszélnék, mert hát nekem nagyon sok idő kellett, hogy rájöjjek, hogy én nem lusta vagyok, hanem nekem csak egy másik hozzáállás, és ahogy Mhm. többiek csinálják, az nem feltétlenül nekem is jó. Ez egyébként Öm, nagyon sok emberrel van így, szerintem nagyon sok ember küzd ezzel, hogy azt hiszi, hogy béna, de közben meg csak nem a megfelelő módszer, vagy nem a hát megfelelő igen. tartalom, vagy igen. Szóval ez tök jó, hogy ezt mondtad. És akkor ez nálad hogy nézett ki? Hát nekem igazából akkor kezdtem el jól tanulni, amikor elkezdtem könyvtárba járni tanulni, mert nekem például rájöttem, hogy nekem kell egy ilyen nyomás ö, magamon, hogy olyan közegben legyek, ahol tanulok, vagy ahol tanulnak a többiek is, hogy legyen valami ember, akivel együtt tanulok, hogy egymást így ellenőrizzük, meg egymásnak Mhm. magyarázzunk, meg hogy szóval nekem egyedül ez nem feltétlen ment annyira. Nekem még az is jobban segített, hogyha valaki mellettem ül. Nem tudom, hogy miért működöm így, de valamiért nekem az fontos, hogy legyen még valaki. És Mhm. az érettségére igazából úgy készültem, hogy könyvtárba jártam rengeteget, bár én pont akkor érettségiztem, amikor éppen karanténban volt a félvilág. Jaj, emlékszem, igen. Igen, és ezért is um, akkor egy kicsit így megbotlottam, hogy akkor tovább mit csinálok. Végre megtaláltam, hogy szeretek tanulni, és hogy megy tényleg, és akkor és akkor jött a korona, és valami újat kellett találni, de igazából azzal sikerült
ezt valahogy bepótolni, hogy online videóhívások, szóval videócsetáltunk egyfajta az osztálytársaimmal, Mhm. meg este is együtt írtuk a házit. Nem muszáj, hogy beszélgessünk, csak hogy így voltunk, nem tudom, a Volt egy hívásban. ilyen kis kapcsolódás, nem? Hogy együtt Igen, vagytok igen, ebben a igen. helyzetben. Ezt amúgy megértem, és ez nekem is én arra emlékszem, hogy nekem az egyetemen kellett ez nagyon, hogy együtt menjünk be a könyvtárba, hogy ne azt érezzem, hogy én egyedül szívok, miközben tudtam, hogy mindenki más szív a vizsgai időszakban, de hogy valahogy igen, tehát hogy ezt tökre értem, hogy mire gondolsz, hogy segít, hogyha tudod, hogy van ott valaki, akivel így együtt csináljátok ezt, vagy együtt próbáljátok kialakítani ezt a rendszert. Hát igen, meg én tipikusan az az ember vagyok, akinek kell egy nyomás, hogy én jobban tudjak fejlődni. Lehet ez a nyomás akármi. Nekem például az érettségi időszakban az volt az egyik ilyen nagy nyomás, hogy én külföldre akartam kiköltözni, egyetemre járni, és, ö, és, ö, és nekem ez egyfolytában ott volt, hogy akkor én Meg annélkül nem volt egy megyek ki, úgyhogy most határidő nem is ülök. akkor, Volt egy ezek szerint. határidő ennek, igen, volt ez. Volt a német nyelvvizsga, amit én nagyon meg akartam csinálni, nekem az nagyon motivált. Uh-huh. És, és persze, hogyha nincsen valami nagyon konkrét motiváció, mint például, nem tudom, szerintem most azért nekem nincsen az, hogy nekem muszáj, hogy a munkahelyemen németül beszéljek, vagy akármi, vagy nyelvvizsga, vagy valami, ami úgy nagyon-nagyon szabályozná azt, hogy akkor nem tudom, fél év múlva neked ezen a szinten kell lenned. Ezért engem például most az motivál nagyon, meg az számomra a nyomás, amit így a mentorprogram alatt sikerült úgy összehozni az életemet, úgyhogy most van például 2 tandem partnerem, akivel hetente hívunk, néha megbeszéljük, hogy miről fogunk beszélni, néha nem, Uh-huh. és egyszerűen az, hogy tudom, hogy hetente 2-szer van egy hívás, amikor nekem muszáj németül beszélnem, ö, akkor az sokat segít. Ö, mm, pluszba például az egyik lányjal van egy ilyen közös Excelünk, ahol írjuk a szavakat, és akkor az én a magyar részemet írom, ő a német részét, Uh-huh. és De jó. azért nekem az egy ilyen mm, kötelességem, hogy én a magyar részt kitöltsem, és így a német részt is átnézem, meg ilyenek, Igen. és De ez jó, ez azért tök jó fontos. ötlet. Ilyet még nem láttam másnál, hogy csináltok egy ilyen közös gyűjteményt. Igen, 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 ez ilyen Google Sheets vagy miben, és Uh-huh. ott a hívás közben, hogyha valahol valakinél nincs valami érthetetlen szó előkerül, akkor írjuk le, hogy ez a szó. Nem tudom, én leírtam például magyarul, és tudom, hogy ő majd leírja majd németül, és ír hozzá egy példamondatot, nem, majd én is írok hozzá egy példamondatot, stb. Stb. Ez nagyon Ezért, szuper, de jó. És ezt elmondod, hogy a két tandem partner, ugye tandem partner az a nyelvcsere partner, hogyha esetleg igen, igen. valakinek ez nem volt egyértelmű. Mind a kettő német-magyar, vagy az orosszal is segítesz valakinek? Ö, Nem, az egyik ő német-magyar, vele rajtad keresztül ismerkedtem meg. Ja, igen, igen, igaz, Zsanival. Igen, igen. És a másik, ő meg oroszul tanul. Őt meg honnan találtam. És Uh-huh. igen. És akkor vele is csináljátok ezt a szógyűjteményt, vagy ott más egy kicsit a koncepció? Ott kicsit más a koncepció, ott szoktuk egymásnak írni chatbe, hogyha valami nem érthető, és akkor írom le neki mondatban ezt a szót például, és ő is segít nekem ezzel, hogyha esetleg valami nem érthető, leírja nekem németül. Ö, Ott ez kevésbé van így összeszedve, de engem ez így nem zavar, mert magamnak maximum majd összeszedem, Uh-huh. és, nála leggyakrabban szokott lenni valami konkrét téma, amivel ő szeretne majd foglalkozni,
és akkor én gyakran szoktam rájönni, hogy oké, ez nekem is érdekes németül, mert már rég beszéltem erről, meg már rég gyakoroltam. Mhm. Ö, Ezért igen. De nekem igazából az egyik legfontosabb az volt, meg még mindig az, hogy el tudjak beszélgetni ilyen mindennapi dolgokon. Ilyen, Mhm. nem tudom, akármi. Nem az, hogy ma festegettem, meg reggeliztem, hanem azért, hogyha megkérdezzük a másikat, hogy van, vagy mi újság, vagy hogy akármi, a munkájáról meséljen, az nem csak, ott azért eléggé nehéz gyakran elmondani, hogy vagy. Igen. Egy, szóval, hogy arra való, hogy így nyelvtanulás közben nem gondolnak gyakran az emberek, hogy ehhez is kell egy rengeteg szó. Igen. Egy nagyon gazdag szókincs kell ahhoz, hogy én most elmondjam, hogy én konkrétan most hogy tanulom a németet, hogy konkrétan mit csinálok a munkahelyemen, Mhm. meg akár valami hobbimról, egy Ez egy csomó nívósabb szinten. téma. Egy csomó Rengeteg szókincs. téma, Igen. és, Igen. igazából nekem ez hiányzott nagyon, és most ezt próbálom valahogy ezt a részt valahogy összehozni a németemben, mert a gimnáziumban az indiai kasztrendszerről tanultunk, meg nem tudom. Nagyon hasznos szókincs. Igen, a fizikát tanultunk, informatikát tanultunk, német irodalmat, stb. És oké, vannak persze témák, amikor ez így előjön, de Mhm. azt, hogy igazából mi újság, vagy akármi, szóval az ilyen Ilyen teljesen mindennapi hétköznapi dolgok. dolgokat, Igen. igen, ezt maximum az A1-es szinten tanultuk meg, hogy oké, én jól vagyok, és milyen ma az időjárás, de tovább ezt így elfelejtik az emberek, és engem nagyon zavart, hogy a gimnázium legvégén volt a kezemben egy C1-es nyelvvizsga, és én el tudtam nagyon szívesen mesélni, hogy Németországban milyen az egészségügyi rendszer, mert nekünk ez volt az egyik ilyen téma, Mhm. de az, hogy igazából nem tudom, ma ilyen meg olyan orvosnál voltam, és holnap megmegyek, nem tudom, sportolni, és Mhm. a sportolásnál meg ezt csinálom, meg azt csinálom, ez nehezebb volt sokkal. Mhm. Igen, ez egyébként tök jó, hogy ezt elmondod, mert szerintem ez így nagyon jól bemutatja, hogy Magyarországon milyen a... Hát most nem tudok minden nyelvoktatásról beszélni, a német nyelvoktatásra van nekem valamennyire rálátásom, most akár így rajtad keresztül, és tényleg én is ezt látom, hogy minden ilyen nagyon emelkedett, nagyon magas szintű témát megbeszélünk, megtanulunk, de az ilyen legalapvetőbb, amit így a mindennapi életben használni akarsz, az valahogy így elveszik ezekben a Ö, témákban, és tök jó, hogy te ezzel most így foglalkozol. És akkor a nyelvcseréken kívül van más, amit még csinálsz? Vagy hogyan döntöd el, hogy mit csinálsz, vagy mit tanulsz, vagy hogyan tanulsz? Tervezel előre, vagy inkább spontán szoktál valamit, ami eszedbe jut, vagy jön? Szerintem nagyon sok mindentől függ. Én nem vagyok sajnos az az ember, aki mindig mindent betart, és a 3 hónapra előre le van írva a naptáromban, hogy június 12-én délben mit csinálok, de azért szokott lenni az, hogy oké, vannak bizonyos témák, amiket jó lenne átnézni, mert például múltkor akartam valakinek elmesélni, hogy akármi történt az életemben, és el akartam mesélni, és nem ment. Mhm. Ö, én például ugyanez volt a nem tudom, receptekkel, hogy én egyszerűen rájöttem, hogy én nem tudom elmondani németül, hogy csináltam meg a mandulatortát, mert egyszerűen nekem nincs meg az a szókincsem, hogy megkeverni, összeverni, stb. A Igen, ez is sütőbe egy rakni, szókincs. Meghámozni, és feldarabolni, stb. igen, ezt senki se tanította. Nem mondták Igen. azt, hogy ez az fontos lesz. És ez is egy tök Uh, hétköznapi dolog egyébként, az a durva. Egy főzés. igen. Egy főzést nem tudtam elmagyarázni rendesen, hogy kellett megcsinálni, pedig Mhm. azért ez elég fontos. Egy Ez kicsit egy tök gyakrabban alap szoktam dolog, főzni, igen.
mint nem tudom, fizikai, akármilyen atmoszféráról, vagy Kísérletek, akármiről meg mit tudom beszél. én. Igen. Ez itt tök jó, amit mondasz, ez nagyon, ez így nagyon-nagyon látszik, hogy egy rántottát nem tudsz elmondani, hogy kell németül, hogy kell megcsinálni, pedig egy annyira, tehát is nem azért, mert hogy nem vagy azon a nyelvi szinten, hanem hogy ez, a szókincsedben ez egy ilyen hiányzó rész, és akkor ezeket, Mhm. most erre koncentrálsz, akkor ezek szerint, hogy ezeket így fölved, vagy Igen. ezeket így, így el tud mondani, és van egyébként egy ilyen heti rutinod, vagy tehát, hogy néz ki, hogy mondjuk, nem tudom, konkrétan megbeszéled magaddal, hogy hétfő, szerda, péntek, akkor valamikor németezel, vagy mondjuk inkább arra törekszel, hogy hetente, minden héten mondjuk 2 nyelvcsere, meg még egy valami, vagy még annál is több valamit csinálsz. Ez hogy tervezed? Hát általában tudom, hogy fix hétfőn és csütörtökön nyelvcsere. Uh-huh. Ö, és hogyha azokhoz van valami konkrét téma, amivel akartam készülni. Például volt az, hogy megnéztem egy Kaiserschmarrn receptet, és vissza akartam mondani. Uh-huh. És hát abból rengeteg szó jött ki, életemben nem hallottam. És Ja, akkor a nyelvcserék előtt ezt megcsináltad, hogy aztán ja, utána a igen, nyelvcserén el tud megnéztem, mondani? kijegyzeteltem, és akkor mondtam azt, hogy hello, én ma azt akarom elmondani, hogy kell csinálni a Kaiserschmarrn. De jó, tök jó. És hát persze nem ment elsőre, de azért sokat tudnak segíteni közben Uh-huh. is. Meg persze az is benne van, hogy én egy osztrák nőnek a receptjét néztem, és a Uh-huh. lány, akinek elmondtam, hogy meg hamburgi, és ott meg azért már nagy a különbség. Nagy a különbség, igen, nagyon messze vannak. Igen, tehát akár Igen, igen. szóhasználatban is, nem is csak a dialektusban, mármint hogy a Igen, kiejtés. szóhasználatban igazából. És, és ott is volt egy ilyen többszintű tanulás, hogy akkor oké, ezt Dél-Németországban, meg Ausztriában így mondják, viszont Uh-huh. Hamburgban nem feltétlenül meg fogják megérteni, ezért próbálok azért valamilyen ilyen többé-kevésbé univerzális szókincset összeszedni először. Uh-huh. Ez tök jó. És Ezek tök érdekes dolgok egyébként, igen, hogy na igen, oké, lehet, hogy azt mondod mondjuk, hogy Zwetschge Ausztriában, de azt nem értik, de nem azt mondják, hogy, hanem hogy igen, Pflaume. Most igen. csak így ez a példa jutott eszembe, de hogy ezek is olyan érdekes dolgok. Igen. Igen, hát erre is kell figyelni azért. És igazából igen, szóval nekem most jelenleg az egyik legfontosabb ez a 2 időpont a héten, és akkor addigra, hogyha van valami konkrét téma, akkor összeszedni, nézek videót, szókincs, akármi, Ö, és igen, meg hát közben is szoktam néha podcastot hallgatni, néha szoktam YouTube-on videókat nézni, Uh-huh. vagy ilyenek. Meg néha azért szoktunk írogatni, csetelni is a Uh-huh. tandem Igen, azt tök, partnerünkkel. akkor te is figyelsz mindenféle készségre, hogy írsz, olvasol, hallgatsz, beszélsz. Igen, Így igen, ez... néha annyira lusta vagyok németül válaszolni, de muszáj. De valami És van, hát ez tök jó, hogy azért így benne van a igen, fejedben, hogy igen, bár pont a héten, vagy múlt héten vettem észre, hogy most már nem annyira nehéz nekem visszaválaszolnom, hanem ez így megy magától, így már tök jó. viszonylag. Ez nagyon szuper. Ezért igen. Az elején azért, az elején azért gyakran erőltetni kell. Meg kell erőltetni magadat, Igen. hogy átálljon a fejed. Igen, és pont ez tök jó, hogy ezt mondod, mert akartam is kérdezni, hogy van-e valami, amit tanácsolnál annak, aki most szeretne belevágni ebbe az önálló nyelvtanulásba, vagy német tanulásba, hogy szerinted mi az, amire így az elején figyeljen, vagy amit itt tegyen helyre a fejében? Szerintem az egyik legfontosabb az, hogy találja meg az ember, hogy jobb neki tanulni. Ö, mert egyszerűen tényleg nagyon sokáig, hát a iskolában, vagy akárhol megvan egy szisztéma, ahogy kell, hogy legyen,
és hát ez egyszerűen nem jön be mindenkinek. És Persze. nekem például az egyetemen jöttem rá, hogy én nem tudok csoportban tanulni nyelvet. Uh-huh. És én több mint 10 évig tanultam csoportban nyelvet, és így gondoltam, hogy nekem ez most miért nem megy, és ö, mm, nem csak úgy veled együtt készültem fel a DSD-re, hanem azért, mert egyszerűen másképp nekem nem ment. Uh-huh. És nekem kell, hogy ez legyen ez a, ez a személyes kontakt, hogy velem foglalkozzon, hogy én tudjam, hogy most nem tudom, muszáj megcsinálni a házit, vagy akármi, és hogy szóval legyen benne az, hogy ez ilyen individuális számomra. És igazából rájöttem, hogy nekem nem megy csoportban tanulni, és nekem az inkább stressz, mint nyelvtanulás, és hát ez alapján próbálok most figyelni magamra. És szerintem másoknak is ez, de ismerek egy rengeteg ember, akiknek nagyon jól megy csoportban tanulni, szóval nem mondom azt, hogy mindenkinek ez kell, ami nekem, csak szerintem a legfontosabb az, hogy értsd, hogy neked mi kell, és ne hibáztasd magadat, hogyha nem megy úgy, mint a többieknek. És akkor lehet ebből valamit kihozni. Úgy, hogy te esetleg szeresd is azt, amit csinálsz. Uh-huh. Igen, ez nagyon-nagyon köszönöm, hogy ezt elmondtad, mert én is sokszor hallok, vagy kapok ilyeneket diákoktól, vagy jelentkezőktől, vagy érdeklődőktől, hogy hát nekem ez nem megy, nincs nyelvérzékem, stb. Én például, nem tudom, hogy te ezt hogy gondolod, én nem hiszek a nyelvérzékben. Én azt gondolom, hogy az illető, aki ezt így érzi, ő egyszerűen még nem találta meg azt a módszert, ami neki beválik, mert itt vagy te is mondod, hogy küzdöttél egy csomót, pedig kétnyelvűként nőttél fel, a világ életedben az idegen nyelv az egy teljesen természetes dolog volt, és mégis küzdöttél a némettel addig, amíg meg nem találtad azt, hogy te neked hogy jó, te hogy tudsz, vagy szeretsz tanulni. Igen, igen, igen. És sajnos azért ez befolyásol a motivációt, amikor nem érzed azt, hogy megy, akkor azért az sokkal nehezebb majd megszeretni a nyelvet. Én igazából akkor kezdtem el megszeretni a németet, úgy Isten igazából, hogy amikor éreztem, hogy megy, és van vele valami sikerélményem. Uh-huh. Mert az, hogy most német órán tudok válaszolni, az nekem nem ugyanaz, hogy le tudok ülni egy némettel és elbeszélgetni. És Igen. nekem a második a fontos. Igen, mert te a hétköznapi életben szeretnéd használni. Igen. Te is természetesen nem, nyilván ez nagyon függ attól, hogy kinek mi a célja, mert amikor meg a nyelvvizsga volt a célod, akkor meg neked az volt a fontos, hogy a nyelvtani feladatokat jól meg tud oldani, hogy meg tud tartani a saját referátodat, meg hogy előadásodat, igen, és most meg ugye teljesen a hétköznapi életben szeretnéd használni, úgyhogy más a cél, más az Mhm. út teljesen. Hát igen, de ezért is tanítják ezeket a nagyon, nem tudom, szóval, hogy nagyon magas szinten a nyelvet, mert nyelvvizsgához igazából az kell. Nyelvvizsgán nem fogják megkérdezni, hogy hogy csináltad tegnap a rántottát, hanem azt fogják megkérdezni, hogy nem tudom, akár ilyen magasabb dolgokról. Igen. Mert azt nézik, hogy milyen a magas szókincsed, és nem azt, hogy még mindig el tudod mondani egy idegen embernek, hogy ott 3 sorokkal odébb majd forduljon be, és menjen be a kisboltba. Igen. Igen. Ezért, szóval igen, akkor igazából ez nem volt praktikus számomra, az, hogy én ezt így el tudjam mondani. Nekem az volt a praktikus, hogy azt lássa abban a 20 percben a vizsgabiztos, hogy igen, itt van egy C1 vizsga. És én nekem igazából akkor is az volt az egyik célom, hogy én mindig nagyon szeretek, hogy én hallgattam podcasteket, néztem videókat, meg stb. Nagyon sok mindent csináltam, és onnan szedtem ki az ilyen tipikus német
fancy szavakat, én fancy szavaknak szoktam ezeket nevezni, amiket így igazából senki se használ Németországon kívül. És én ezzel akartam megmutatni, hogy nézzétek, milyen jó a német nyelvtudásom. Mhm. Hát igazából ezekkel tudod akkor megmutatni, hogy igen, ő ezt a szót is ismeri. De nem csak ezek a legfontosak. Igen. Más rengeteg fontos dolog is van. Igen. Nagyon szépen köszönöm, Dorka, hogy itt voltál. Szerintem rengeteg nagyon hasznos dolgot elmeséltél. Nekem nagyon érdekes volt hallgatni, és nagyon örülök, hogy így megtaláltad a saját utadat, és hogyha a mentorprogram ez neked, ebben neked segítség volt, akkor annak meg különösen nagyon örülök. Köszi, hogy meghallgattatok minket. Hogyha tetszett ez a videó, akkor iratkozzatok fel, és nyugodtan írjátok meg kommentben a kérdéseiteket Dorkának, nagyon szívesen továbbítom, és ő megválaszolja, illetve hogyha szívesen Igen. megosztjátok a saját történeteteket, akkor annak is nagyon örülünk, hogyha elindul egy beszélgetés.